Na sziasztok srácok, most már megmondom. Minecraft. Most már megmondod. Szóval nem mondtad meg, de most már megmondod. Na, Most már megmondom. Na elég. igen. Remélem, hogy nálam jó lesz a Hát ezeket, videózó. ezeket csináltuk régebben. Elnézd meg a 1.12.2-es túlélőszorozat, ami nagyon raggolt. Na, akkor én is elkezdem. És az én világomban lesz ugyebár a videó. Na szóval itt is elkezdték a videót, köszönjük még egyszer. Na, akkor sziasztok! És belépek a Minecraftba. Lépj be. Na srácok, egy pár perccel később már azt hiszem belépektek ide a darbe. De kapcsolj be a lent. Kajak. Kösz. Köszi. Nimroddal, Sullival. Persze. Persze! Persze! Nézzük, hogy nem búgos a videófelvétel. És jó. Király. De nem megy. Felvétel. Tudom, kivágtam. Azt nem várom, hogy Itt vagyok fönt. A lépcsőnél. Csodás lépcsőnél. De mi történt? Ja, semmi. Azt hittem meg. Azt lett. Na jó, Jani, a világban ő is benn van. Köszönöm szépen. Szóval, felmegyek hozzá. Én mondja, kicsit lakol. Ebben az átlagnál nekem egy kis picit. Akkor kicsit lejjebb veszek a csánkból. Ja. Akkor vegyél le mindenből. Videóbeállítások. Ja, a csánkot vidd le, az nagyon fenn van. Csak én nem fog ellátni. Nem fogsz ellátni a hátig. Legalább négyre leveszem, jó? Oké. Nézd. 3. Nekem, Jó? Hát, egy FPS-t felvitt. nekem csak 10 hét, 9, 10. Jaj, mindjárt sem van, szóval megyek közni aludni. Nem jössz hát hozzám. Nincs a tárgy. Csak éjjel vagy viharos időben aludhat. Oké. Edi, mennyi? Edi! Oké, kész. Kész. Nem. Oké. Na. Akkor megint felmegyek hozzá. Edi, használok egy trükköt, úgyhogy a ládában ébredjek! Az hogy fogod alkalmazni ezt a trükköt? Csak ládát csinálok. Aha. Nincsen crafting table. Shit! A videó. Jaki! Egy annyira laggolok, hogy kicsit tudok menni az ajtón, nézd. Végre. Látom, milyen burgos Edi. Akkor leveszem teljesen a sánkot. Jöjjön. Oké. 2 csánk. Na, már egy kicsit jobb. Jó, igen, beállítás, videóbeállítás. Közben leveszem az audiónak, az asztalnak a hangerejét, mert nem akarom, hogy visszhangozó. Na, nem akartam, hogy visszhangoljon, mert a hangszóron szól. Edi, a grafikám most gyors lett. Oké. Tényleg gyors. Na. Várj, addig vágjuk ki, addig beállítom neked, hogy ne laggoljon. Srácok, egy Nem kicsit is jobb tudom. lett. Á, Kicsit picit jobb lett. Szerintem már megint zúgni fog, így idejöttél. És ez mekkora az Beállítottuk. FPS. Ez Deri. Ez olyan, mint a beta Minecraft, nézd. Aha. Ez olyan. Na, nekem marad a csodás Minecrafton. Nekem meg csodás marad a Minecrafton. Hi. És nem dugos, király. Ez elég, le tudok így esni. Na, mert az előző részben nekem nem működött rendesen az OBS, mert a Mujangnak a logóját mutatta is. Az egész videóban azt mutatta. És ez nem került fel ez a videó. Igen, az egy privát videó. Nem privát, nem került fel. Jaj, Igen. között. Egy ellopom a crafting table-ödet. Ne lopd el! Akkor szerzek tőled, hát. De miért alatt ilyettől? Mert nekem nincs.
szedjél, van egy csomó fa. Nem csak hajak kell. Jó, 4 elég lesz, köszönöm szépen. Hoppá. És mit akartál csinálni? Nem 4 ilyet. Én szerintem megyek vadászni. Elment vadászni. Mit keresett egy zombi meg egy creeper? Hacker vagyok! Látom az állatokat! Hacker vagyok, látom! Eddig menj meg, hogy tényleg az vannak-e. Az a zombi elég. Várjál, kákolja még. Csak nem figyeltem oda. Jó. És tényleg ott egy creeper. Hol vagy? Itt. Hoppá. Látom, hogy ott egy creeper. Akkor valószínűleg lett a bányába. Hát igen. Bíza. Legalább jön. Betemettél. Nem temettem be. De sötét van. Mondtam én. Én mondtam, De hogy nem ott aki. szépen És nézd, így is látlak, nézd! Így is látlak, Hedi! Szia. Meg akkor is, hogyha egy csánkon nagyon Szedett követ. szeret. Látod a zombit? Ott valahol. Várj. Szerintem a zombi az. Hát megpróbálok hátrébb menni. Nincs fákja, nem. De a zombi az nincs ott. Már de tényleg. Az már elment, Edi. Ez a zombi már elment, hogy más szögből kell nézni. Talán valonnan innen. Ott a zombi, Edi. Ott a zombi. Ez a fákját. Edi, ott a zombi. Ott. Várjál már. Balról, zombi. Ott. Zombi. Ott. Ott a zombi. Zombi. Kettős! Hoztam fákját. Kettő is! Edi! Bal oldal, zombi! És nekem bal, neked jobbra! És nem hoztam izét. Fú, csákányt nem hoztam, azért is vissza kell menjek. Edi, zombi! Nem Ott. érdekel már. És zombi, ott. Ott, zombi. Ott nem kell. És én nem hozok fákját. Hát nem a legszebb lépcső. Legalább lehet rajta sprintelni. És végre nem engedi el a sprintet. Hát ki az alatt. Nincs. Hí. Ouch. Kérem szépen. Mindig elfelejtek valamit. Ez hihetetlen. Én is. Na jó, Crafting majd van table. minden. Meg a crafting table-t is elfelejtem, ha nem Vas. tudok. Az nem Nem lehet. tudom megcsinálni. Jó van. 5 jó Oké. lesz szerintem. Átadom jól. Jaj, te crafting table, hülye vagyok. Hoppá. Ez nem kell. Ez nem volt. És nincs itt semmi. Csak vas. Csak egy vas. Több vas is van itt. Na gyerünk. Ilyen boly. Pont! Most lesz. Dupla lehetett. Közé egy Kell abra, annyi. hogy dupla, hogy itt ébredjek fel, nézd. Így ne. És ugye itt lefekszek, Itt volt. Ott nem voltam, oda megyek akkor. ott vannak a zombik! Biztos? Gondolom, De vas, van itt vas. legalább lesz még egy tárhely. Most letesztelem milyen, amikor alszom, jó? Szóval gyorsan menjél fel. Ma, estöredik? Nem, csak letesztelem, tudod parancsolni. Nem parancs, nincs parancs. Akkor én parancsolok. Nem, szavaz. De én nekem szabad. Nem De szavaz. V. Nem szabad, mondom. Nem vagy kiégettem. Inkább nem. Inkább nem. Inkább nem! Írni. Gyerünk fekülni! Sikerül! Eri, menj be! Hát nem aludtam sajnos ládában. Majdnem azt mondtam, hogy lábában. Nem szerintem követ ma ezek a fákat.
Edi, látlak! Nézd! Ó, Edi, látlak! Ekker vagyok! Edi, látlak! jó van, de neki abban nem. De látlak. Látom, hogy most jössz fel, ütöd ki a fát, eltett az izét. De most így komolyan így látlak, így téged. A blokkokat nem látom, de téged látlak. És visszamész valahova, nem tudom, azt is kivágod. Tisztelt, hogy megfigyelő vagyok, már csak F vagy aztán, mert a történetes srácról. A srác, oké, így Gyere le. közelebb. Hát ez úgy is megoldható, hogy leesek, de... Hát addig talán... Nem videó közben raktam a facsemetéket, és akkor... Közben a srác Az mi? fát vár. Nem, így. A srác még egy fát vár. Ez a történet egy srácról, aki fát vár. Igen, fát vár. Jó. Értem. Ez egy történet, ami nagyon izgalmas. Kell a bot. Ez is a történet része. Edi felvette a botot. Edi vágja a fát. Edi nagyon vágja a fát. Vágom. Edi. Nekem meg kell a bot. Edi vágja a fát. De izgalmas. Van még. Itt van. Edi még mindig vágja a fákat. Edi még a fákat még mindig vágja. Van 64. Ez az. Edi még mindig vágja a fát. Nem látom. Most már igen, de vissza. Szia. Ez a történet és srácról, aki Aki hülye. nem, aki vágja a fát. Álló. A srác egy történet a srácról, aki aratja a búzát. Aratja a búzát. Aratja a búzát. Egy nagyon izgalmas számára. Nem, én vágom a munkát. Aratom. Ja, jó van. Vágom, kiderült, hogy ez a film privát! Igen, privát. Bizony. Ez a film privát! Nem kerül ki soha, nem is fog soha kikerülni. Ez a film. Amit most rólam kéne forgatni. Kamera! Engem védj! Én vagyok az igazi sztár. Yeah! It's a holiday. Betörök a házadba, ellopom mindent, ami nálad van, meg ezt a... Betörtem a házadba. Szeri? Na menj innen! Akkor te is menj innen! Jövök utánod! Viselkedj! Te is akkor! Ragadj a kardomat! Oké, de akkor ne ütögessél akkor! Jó, akkor rakd le a vaskardomat? Most Oké. Most rakd le? Nem? Rakod? Akkor most ütögetek csákánnyal. Ne, menj már innen! PvP. Várj, hozom a kardomat. Várjál, csak beálltok egy beállítást, amitől... Addig ütlek. Várjál már! Oké. Jó. Csá. Menj innen! Hey! Ne üljj meg! Ne! Jó, visszamész a házathoz. Visszajövök. És nézd.
Megmaradt a cuccom, megmaradt a cuccom, megmaradt a cuccom. Örülj neki. Tessék? Örülj neki. Jó van, felveszem most már a sapkámat. Így is megölök, szóval. Akkor én is megüllek. Hajrá! Oké. Hajrá Vác. Jó van, jövök utánad. Tehát ez nagyon értelmes volt. Gyere utána. Jövök le. Várjál, még újra töltödöm. Várjál, még újra töltödöm. Várjál, még újra töltödöm, jó? Na kész, hogy látom. Menjél innen! Menjél innen! Nem, Edi, várjál, laggolok, Edi, várjál, laggolok, Edi! Neki sem értelme. Alaggóz így. Nem igazi a PvP. Edi, laggolok! Akkor ne PvP-zzünk. Blokk. De megmaradt a cuccom, Edi. Na, jó, elég. Na, mit csináljunk most már? Értelmes dolgot csináljunk most már. Edi, látlak. Edi, hacker vagyok! Na most ez a komolyan, most hackeled amúgy. Ez komoly, most hacker. Elfér be a tudsz ládába. Akkor én kilopom. Nem. Nem vagyok a betörő. Várjál. Játsszuk el ezt, jó? Mit? Hát ez, hogy így betörök hozzád, várjatok, addig kilépek és újra belépek. Most át lettem nevezve, szóval készüljetek fel, mert az összes cuccom el fog veszni. Csodva láda, Edi? Hogy be tudod rakni? Mit? A ládát! Hát kitöltöm a helyzetet. De mi? Mi? Hogy bírtad mellé rakni? Mondom, kiütöttem és újra raktam. Miért? Alló? Ez fárasztó, ne csinálj ezt. Jó van. Ezért készült fel, mert fegyvertelen ember érkezik. Most hát akkor valahogy sikerült megnézni az összes részésre. Betörő vagyok. Az nem. Hey. Hát tényleg, várjál, először azt kéne csinálni, hogyha meghalnál, akkor ne ugyanoda teleportálj vissza, ahogy voltál, hanem Akkor az. meg kell venni az éjszakát. Nem. Szerintem. Tehát leest. Elvesztem! Ez nem lehet. Igen. Visszataláltam. Jó. Mert sprintelek. Nem tudok sprintelni. Mondom, sprint. Ott jön. Kérem szépen, ott jön. Tudom, hogy lassú vagyok, de nem tudok sprintelni. Várj, újra. Sprint. Ott jön. Az ősi ellensége. És most Azért nem vagyok ellenséged, erre kapcsolj be az elfegyet, hogy lássák a nevem. Nem. Gyilkos. Csössente. Na, nem tudok beszélni! Közben leforgattuk a filmet. Erről meg mondja fegyveremért. Erről most... Egy tudod bizonyít... Nem megy. De én tudom, hogy hova dobtam. Erre megvan! Dobom. Tessék, ott van. Ott van. Ott van. Köszönöm szépen. Szóval tudod bizonyítani, hogy ártatlan vagyok. Hát erre tudod bizonyítani, hogy ártatlan vagyok. Persze. Edi! Ne rabolj ki, mert akkor meg te vagy a betörő. Jöjj meg! Mindegy. Na, szóval szerintem már legyen vége, mert ez így... Ez egy értelmetlen volt ez a sorozat szerintem. Szerintem a te szemed először a legjobb. Na akkor... Nos, ugye tetszett volna ez a videó. Várjatok. Most már jó. Na. Ja, azért, hogy így innen is halljanak azért. Teszem, Ja, jó van.
Ha tetszett volna ez a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, sziasztok!